Ez nem igen. Nekem van öres. Aha. Igen. Merült. Na, na, gyerünk, bukkanok, toljuk neki. 1, 2, 3. Na, bukkanok, gyerünk, go. Hoppá. Bukkanós. Jó, ez az út. Volt bukkanás, igen. Az olyan bukkanós. Te most el kell menni tankolni. Mert szomjas vagyok. Inni. Nem nekem a tütülök. Ez micsoda? Komár. Milyen? Ez komár. Micsoda? Kikapcsolós. Itt teszed. Itt a itt meg. Hát nincs ott semmi. De nem látod. Megiszom. Mit? Ó, mutasd, hadd nézzem. Itt. Te nekem van valami a szárban. Vágó, nincs is vágó. Én nem vágót láttam. Én nem vágót láttam. Le a lámpot. Úgy, ügyes vagy. Az ablaktördőt kapcsold be. Az ablaktördőt. Az jó az eső, és nem napjunk ki. Kis kapcsoltok. Na most akkor mehetünk tovább. Ott a közeleg. Most a közeleti tankoló, mert itt nem volt. Ja, itt nem volt cucc, ha? Ott a tanko! Ha az kiduladt a hátsó kerék, hallott?